Rónai György, a katona meg a lányok. A katona vonaton jött meg a háborúból. Ez eléggé rendkívüli dolog volt, mert akkor még csak elvétve járt vonat. A sínek tönkrementek a háborúban, a kocsikat elvitték, a mozdonyokat szétlőtték. Egy szerelvényt azonban valahogy mégis összetákoltak Csabán. Elébe fogtak egy ócska mozdonyt, s a 2 személykocsi meg a 7 marhavagon tetején, lépcsőin és belsejében emberekkel zsúfoltan, töfögve kigördült a szétbombázott pályaudvarról, budapesti rendeltetéssel, és azzal az eltökélt szándékkal, hogy megy, ameddig bír, amíg van alatta sín. Híd valahol a Tiszán, és sürgősebb célok érdekében le nem akasztják a szenes kocsiját, esetleg mozdonyostul. A katona ezzel a vonattal jött meg a háborúból. Arra nem emlékezett pontosan, hogyan került föl a vonatra. Csabán elengedték a kórházból, írásokat adtak neki, egész kenyeret és egy darab szalonnát. A kenyeret meg a szalonnát megette útközben, az írásokat pedig elvesztette. Rém lett neki, hogy amikor átdöcögtek a fölrobbantott híd csonkjaira ácsolt fahídon, valamit beledobott a Tiszába. Amikor meglátta maguk alatt a csillogó vizet, ellenállhatatlan vágy fogta el, hogy beledobjon valamit. Kezéhez legközelebb egy paksaméta papíros esett a zubbonya zsebében. Az gyorsan kidobta az ablakon, bele a vízbe, és gyönyörködött benne, hogy válik szét lapjaira a paksaméta, hogy hullanak bele a lapok egyenként a Tiszába. Gyönyörködhetett benne, mert több mint 2 óráig tartott, amíg átdöcögtek a Szükséghídon. De hogy ezek a papírok az írásai lettek volna, az igazolványok, amiket Csabán a kezébe nyomtak, mikor elbocsátották a kórházból, arra a katona nem emlékezett. Csak arra emlékezett, hogy ami papír a zubbonya zsebében volt, azt mind bedobta a Tiszába. A pályaudvarra se nagyon emlékezett, ahová végül is bevánszorogtak. De lehet, hogy azért nem emlékezett rá, mert életében csak egyszer fordult meg ott, amikor a frontra irányították. Az ő vonata nem a keletiről indult, ahová most megérkeztek, hanem a déliről, Budáról, és különben sem ismerte a fővárost. A katona ugyanis vidéki volt. Ez az, amire pontosan emlékezett. Még akkor is, amikor félig a földben volt. Akkor már semmi másra nem emlékezett, csak arra, hogy neki haza kell menni Szombathelyre, mert várja az édesanyja. Már mindent elfelejtett ott a földben, de ezt az egyet addig ismételte magában görcsösen, öntudatlanul, míg ki nem ásták. Hogy hogyan került a földbe, azt a katona többször is megpróbálta elmondani útközben. Nagyon lassan jöttek. Valamivel agyon kellett ütni az időt. Kiki mesélte, amit tudott, és a katona azt szerette volna elmesélni, hogyan került a földbe. Mert erre azért emlékezett valamennyire. Elkezdte mesélni, mentek a kukoricásban, lassan húzódtak visszafelé, és akkor egyszerre, mintha ugatni kezdett volna valami.
A katonát ekkor csapta meg a légnyomás, mintha megemelte volna, de furcsa módon úgy látszik, nem fölfelé emelte, hanem lefelé, mert a következő pillanatban már a föld alatt volt, és a szája is tele volt csikorgó földdel. Ezt azonban már nem bírta elmondani, akárhányszor próbálta is, mert elfogta a dadogás. Éppen mikor az ugatást kezdte emlegetni, és úgy dadolgott, mintha ő maga is ugatott volna. Azt is szerette volna elmondani, milyen az, amikor az ember már nem él, de azért még mindig él. Tudja, hogy már nem él, mert a légnyomás megcsapta, és a gránát a föld alá temette. De azért mégis él, mert haza akar menni Szombathelyre az édesanyjához. Már mindene meghal. Lassacskán mindene elhalott a föld alatt. Csak ez él benne. Ez a nagy mehetnék. Addig, míg valaki azt nem mondja, nem lehet tudni fönte vagy lent. Hé, ide emberek, itt is van egy. És akkor kiássák, és mehet haza Szombathelyre. Persze a dolog nem ilyen egyszerű. Először is nincsenek rá szavak. Arra, hogy az ember úgy él, hogy már nem él. Vagy úgy nem él már, hogy valami még mindig él benne. Ezt a katona akkor se bírná soha elmondani, ha nem venne rajta erőt a dadogás. És nem olyan egyszerű azért sem, mert Szombathely messze van. Békében is 1,5 napi út Csabától. Oda vitték ugyanis szekéren a Csabai kórházba. 4-en feküdtek a szekér aljában a szalmán. A Csabai kórházba vitték mind a 4-üket, de egy már az úton meghalt. És aztán 2 később a kórházban. Abból a 4-ből, akit a gránát eltemetett, de lehet, hogy akna volt, és az is lehet, hogy légibomba, ezt a katona sosem tisztázta, de nem is tartotta különösebben fontosnak, abból a 4-ből egyedül ő maradt életben. És mondta is neki a főorvos, hogy magának, barátom, szerencséje van. A vonatra is föl tudott kapaszkodni, amikor elbocsátották a kórházból. S jó helyet is kapott ablak mellett. És az is a szerencséjéhez tartozik, hogy épp akkor indították ezt a vonatot, amikor őt elbocsátották a kórházból, s mondták neki, hogy barátom, maga mehet haza Szombathelyre. Adtak neki tanácsokat is, hogy mit kell csinálni, ha kezdi érezni a nyomást a fejében. És ha netán elesik, tegye a feje elé a karját, s kivált kiabáljon jó erősen, hogy jótét lelkek segíthessenek rajta, nehogy szétverje a földön a fejét. A katona azonban elengedte a füle mellett a sok szót. Ő már volt a föld alatt. Ő már nem félt semmitől. És csak azon gondolkodott közben, hogyan kérje el a főorvostól azt a pakli cigarettát, amit a köpönyege zsebében látott. Attól félt ugyanis, hogy az izgalomtól elfogja a dadogás, és nem bírja kimondani, hogy kérem azt a cigarettát. De szerencsére nem kellett kérni. A főorvos megértette a nézését. Odaadta neki a pakli cigarettát, s hozzá gyufát is. Aztán visszahívta, és még valami pénzt is adott neki. Így a katona semmiben nem látott hiányt, és vonaton érkezett meg a háborúból. A pályaudvarra nem ismert rá, talán mert rosszul emlékezett rá, hiszen csak egyszer látta, vagy talán mert nem is nagyon lehetett ráismerni, össze-vissza volt lőve. Nem is ment be egészen a vonat, messze kint állt meg, és mindenféle árkokon meg romhalmazokon kellett átmászni, míg kiért az ember a házak közé, amik szintén össze voltak lőve az utcára, ami szintén föl volt szaggatva. Aztán vigyázzon, mert igazoltatások vannak a városban, mondta neki a kosaras asszony, aki mellette ült a vonaton Csabától Pestig. De a katona csak nevetett, és még egyszer jól végig gondolta, amit a vonatban magyaráztak. Hogy a keletitől menjen át egyenest Budára, már van híd, amin át lehet menni, és ne a délibe menjen, mert az nincs, hanem Kelenföldre, és ott várja meg türelemmel, amíg vonat indul Szombathelyre. A katona így hát búcsút intett a kosaras asszonynak, és nekivágott a városnak, hogy átmenjen Budára, és Kelenföldön megvárja a szombathelyi vonatot.
A lányok Budán laktak, nem messze a körtértől. Egy házban, egy emeleten egymás mellett. A pincében egy ágyon aludtak, és közösen ették a fél zsák krumpliukat is. Aztán, mikor már megszűnt a nagy lövöldözés, együtt mentek föl a pincéből. Fölértek a második emeletre, és rémültükben összekapaszkodtak, mert az emeletből nem volt meg csak a fal. S azon túl minden leszakadt. Mind a két lakás. Egy konyha maradt meg, és a konyhán túl egy kis cselédszoba, meg egy fél előszoba. Éppen annyi, hogy be lehetett jutni a konyhába. Összeköltöztek a maradék lakásba. Eta és Zsóka a cselédszobába, Zsóka mamája a konyhába. Többen nem voltak. Eta ugyanis itt a rokonoknál lakott, s azok elmentek, Etára hagyták a lakást, vigyázzon rá. Vigyázni azonban már nem volt mire. És a zsák is kiürült. A körtérre betoltak ugyan 2 vagon krumplit, és valamicske babot is osztottak, de erre azért nem lehetett tartósan számítani. Azzal kezdték, hogy Eta becserélte a fülbevalóját lisztre, meg kukoricalisztre. A pékséget a konyhában rendezték be. Egy ócska dobkályha volt a tűzhely. Fölaprították a bútordarabokat, amit a romok alól kitermeltek, s azzal fűtöttek. Eta bucit és málét sütött. Zsóka tálcára rakta a süteményt, és a körtéren árulta. A körtéren nagy volt a forgalom. Ott áramlottak délelőtt a híd felé, akik át akartak menni Pestre, s ott áramlottak vissza kora délután, akik a hídon át visszajöttek Pestről Budára. Zsóka előbb a Verpeléti út sarkán árult. Aztán néhány nap múlva, mikor megbátorodott, és némi gyakorlatra tett szert, átköltözött a szemközti sarokra, egy kilőtt kirakatba. Több kilőtt kirakat volt egymás mellett. Az egyikben egy asszony mindenféle ruhadarabokat árult, egy másikban egy férfi cipőt, meg kendőt, egy harmadikban egy szemétkupacon töpörödött kis öregember áldogált, és 5 percenként azt mondta fakó hangon, meggyőződés nélkül: aranyat veszek. És volt egy kilőtt kirakat, amelyikben egy félkezű fiatalember ült egy kis kerti széken, egy kis kecskelábas asztalkánál, s az asztalkán füzetek voltak, meg ceruzák. Cellulói ceruzahegyezők, és spárgára akasztva fölöttük különféle fityegő holmik, talán könyvjelzőnek. A tömeg áramlott délelőtt a híd felé, kora délután vissza a hídtól. Meleg szél vitte a port meg a hullaszagot. Néha egy dzsip porzott el, és utána percekig látni se lehetett, csak a rengeteg lépés hallatszott, és a kilőtt kirakatokból az árusok hangja. Kabátot tessék, bőrtalpú cipő, bilgeri csizma, kalucsnit tessék, aranyat veszek. Itt a friss buci, itt a finom málé, bucit tessék, málét tessék. A félkező fiatalember a kecskelábú asztalnál rigbusokat rögtönzött. Toll, ceruza, hegyező, tisztul már a levegő. Gondoljon az iskolára, olcsóbb lett a füzetára. Alkonyattal minden elcsöndesült. Alkonyat után kihalt a város. Kijárási tilalom volt. Maga kedves, mit fárasztja a lábát? Mondta egyszer a kabátárus asszony Zsókának. Megvárja, míg viszeret kap? Gyalogol úgyis eleget, legalább itt kimélhetné a lábát. A kabátárus asszony terebélyes plüss karszékben ült a kabátok mögött. A cipős férfi egy konyhaszéken ült. A félkezű fiatalember kezdettől fogva a kiskerti széken. Csak az öregember állt kitartóan az üres kirakatban a szemétkupacon, és mondogatta: aranyat veszek. Zsóka is kivitt egy széket meg egy asztalkát.
Eta most már kétszer fordult. Először egy tálca friss bucival, aztán egy tálca friss máléval. Tervezték, hogy bevezetik a melaszos süteményt is. Lassacskán egész szép üzletkörük alakult ki. Nyersanyagért hajnalonta jártak ki a Garaira. A napi keresetből megéltek, a hasznot befektették. A fekete Zsóka anyjának jutott eszébe. Zacból főzték, termoszban tartották, a hajdani herendi készletből megmaradt 2 kis csésze, az egyik hibátlan, a másik csorba, abban mérték ki. A fekete különösen népszerű lett. A stüszi vadász vezette be az előrerendelést. A stüszi vadász 50 körüli, kecskeszakállas, bricseszes férfi volt, a Gellért-hegyen lakott, és naponta átjárt Pestre. Zergetollas, zöld vadászkalapot viselt. Ezért nevezték el a lányok stüszi vadásznak. A stüszi vadász fütyörészve letáncolt a hímfi lépcsőn, befordult a körtérre, megállt a kilőtt kirakatnál, megette a napi buciát, s utána élvetegen kortyolgatva megitta a napi feketéjét. Délelőtt 10-kor. Isteni Zsókucikám! Nekem elhiheti, nagy kávés vagyok. Megtenné nekem, csókolom a kacsóját, hogy naponta félretesz egy csészécskét. Ez a fekete tartja bennem a lelket. De a feketénél is nagyobb szenzáció lett a krémes. Eta fölfedezte, hogy odaállt Pesten, a múzeum körúton krémest árulnak. Az egyetemmel szemben kinyitott a régi cukrász, az árulta a krémest. A lányok számvetést csináltak, 14-re volt tőkéjük. Megegyeztek a pesti cukrásszal, hogy naponta átvesznek tőle 14 krémest. Budán, utcán valamivel drágábban adhatják. Eta szaladt át 10:30 az áruért, délre ott volt az asztalkán a 14 krémes. 4 órán belül úgy elfogyott, hogy múzsája sem maradt. Tudod, mit szeretnék? Mondta egyszer Zsóka. Végre olyan szilárdan állni, hogy mi is megehetnénk egy krémest. Képzeld el, 3 krémes. Egy anyának, egy neked, egy nekem. Ó, hogy gondolod? Csóválta a fejét Eta. Azt még a stüszi se engedheti meg magának, pedig a stüszi aranyat is váltott be az öreg úrnál. A katona, aki vonattal jött meg a háborúból, rá akart gyújtani, de nem volt több cigarettája. Amit Csabán a főorvostól kapott, mind elszívta az úton. Bosszúsan kotorgált a zsebeiben. Először az üres pakli akadt a kezébe, azt elhajította a romok közé. Utána valami papír, s már éppen ezt is a pakli után dobta volna, de ahogy megnézte, látta, hogy pénz. Az a pénz, amit a kórházban a főorvos adott neki Csabán, amikor visszahívta. A katona erre jól emlékezett.
Emlékezett a nagy vágyakozásra is, mellyel kikívánta a pakli cigarettát a főorvos zsebéből. Ez az emlék csak fokozta a mostani kívánkozását. Kisimogatta tenyerén a pénzt, mert alaposan meggyűlődött. Akkor az egyik asztalka mögül, mert végig a Rákóczi úton asztalkák álltak ott, ahol régen a járda széle volt, némelyik asztalka csak úgy csupaszon, némelyik fölött ferdek és ponyvatető, és mindenfélét árultak, nagy kiabálással, egyik elnyomta a másiknak a szavát. Ezt tessék, azt tessék, sót árultak, piros paprikát, cérnát, gombot, zsineget. Akkor az egyik asztalka mögül, amelyiken csupa piros zacskó, piros paprika volt, előlépett egy fiatalember. Átlépett egy domb szeméten, és megállt a katona előtt. Mi kéne, bajtárs? A katonát megütötte, hogy a fiatalember bajtársnak szólítja, pedig nem látszik rajta, hogy katona volna. De a megütközésnél nagyobb volt a kívánkozása. Azt akarta mondani, hogy cigaretta, de félt, hogy erőt vesz rajta a dadogás. Megkerülte hát, és azt mondta, nincsen cigarettám. A fiatalember a bankót nézte a katona kezében, és azt mondta, adjak? Visszament az asztalhoz, lenyúlt a paprikák alá, tenyerén nyújtotta a katona felé a 10 szál cigarettát. Valódi Levente. A katona hunyorogva nézte. Nincsen rajta, mondta. Címkétlen, mondta a fiatalember, és elvette a pénzt. A végén már címkétlenül gyártották a Leventét, de azért valódi. A katona rágyújtott. Istentelenül büdös volt, s alig szelelt. Tele volt finánclábbal, de azért élvezte. Pöfékelve sodortatta magát a tömeggel a romok közt. Kormos nagy falak mentén, melyeken átlátszott az ég, s egyszer csak megpillantotta bal kéz felől a hidat. A hídfőnél a tömeg libasorba verődött, és az emberek mutatták a papírjukat, mert igazoltatás volt. Jobb oldalt mentek át Budára, bal oldalt jöttek Budáról. Középütt döngött a deszka a lovak, szekerek alatt, nagy torlódással, mert a híd meredek volt, és a szekerek minduntalan elakadtak. A katona hirtelen kilépett a sorból középre egy parasztszekér mögé, és nekivetette a vállát a sarogjának. Nem gondolta meg a dolgot, csak az ösztönének engedelmeskedett. Még a háborúból maradt meg az ösztöneiben, hogy az ilyesmibe jó belekeveredni. A sok ló, kocsi, szekér, istennyilázás közt az ember is könnyen elcsúszik. Vagy 3-4 tolták a szekeret. A 2 gebe erőlködött, megcsúszott a simára koptatott deszkán. Végre fölkapaszkodtak a meredeken, és lefelé már ment magától, inkább fékezni kellett. A katona fölhúzódott a sarogjába, és átvitette magát Budára. Kelenföldre? Szólt előre a kocsisnak. Nem, mondta a kocsis. Én amoda letérek, s mutatott Budafok felé az ostorával. Ezen az úton kell menni egyenesen. Ez egyenest odavisz. A katona cigarettát kínált neki, és ment tovább gyalog. Meleg volt, por, hullaszag, s a buckák közt vonultak az emberek, mint a hangyák. A katona is ment, leszegett fejjel. Fáradt volt, meg éhes.
Arra riadt föl, hogy valaki elkiáltja magát közvetlenül a füle mellett. Törlőgumi, porcelántál, most van a nagy irkavásár. Fölnézett, és azt látta, hogy 2-3 lépésnyire tőle egy lány egy tálcát tart, és egy másik lány süteményt rakosgat a tálcáról egy asztalkára, krémest. A katona megnyalta a szája szélét, hogy mozgassa egy kicsit a nyelvét, s ne dadogjon, ha megszólal. Kisasszony, rámutatott a krémesre. Abból? Kérdezte Eta, és letette az üres tálcát. A katona nem bírt felelni, csak hevesen bólogatott. Zsóka kést csúsztatott a sütemény alá. Ráemelte egy darabka papírra, és átnyújtotta a katonának. A katona érezte, hogy széthúzódik a szája, pedig nem akart nevetni. 1 percig tenyerén tartotta a krémest, tűnődött, hogyan haraphat bele úgy, hogy a krémje szét ne folyjék. Aztán hirtelen szélesre tátotta a száját, és egészben beletömte. Nagyot nyelt, és előre mutatott. Még egyet? kérdezte Zsóka. A katona bólintott. A 10. krémesnél jutott eszébe az édesanyja, hogy nem állít be üres kézzel, visz neki pár darab süteményt. De nem bírta megállni, hogy még 3 meg ne egyék. És mikor már csak egy volt az asztalon, egy utolsó, és látta a lányok egyre szorongóbb arcát, és a 13. is lenyelte, azt mondta. Csomagolja be! Rámutatott a 14. krémesre, és még mielőtt Zsóka megszólalhatott volna, hozzátette. Pénzem az nincsen. Egy huncut vasam se. Nevetni kezdett, aztán gyorsan körülnézett. Ha a lányok kiabálni kezdenek, ez a sok ember összeszalad és agyonveri. Nézte, hol nyerhet egérutat. Föl a hegyre, gondolta, elbújik a romok meg a bokrok közt. De nem kiabált senki, csak valami csuklás félét hallott. Vagy inkább valami olyasmit, mint mikor valaki hörögve húzza a levegőt. Csabán a kórházban is így halt meg az egyik abból a 4-ből, akit eltemetett a föld. 1,5 napon át így húzta. Az egyik lány sírt, odaborulva arccal az asztalra, a krémes mellé. A katona várta, hogy most majd jönnek és agyonütik. Nem jöttek. Hiába várta. Csak a másik lány fogta meg lassan a karját. Egészen üres volt az arca. Egészen üres és mély a szeme. A hangja is. Most már menjen, mondta, és egy kicsit odább tolta. A katona kiért a kelenföldi pályaudvarra, és azt kérdezte a vasutastól, mikor megy a vonat Szombathelyre. A vasutas vállat vont. Tudja a jó ég, majd ha indítják. A katona keresett egy másik vasutast, azt is megkérdezte. Talán hajnalban lesz egy szerelvény Fehérvárra, mondta neki a másik vasutas. Azzal elmehet Fehérvárig, ott aztán majd meglátja. Onnét lehet, hogy indítanak szerelvényt. A katona megköszönte a fölvilágosítást, és kiült a pályaudvar elé a fűbe, mert még rengeteg ideje volt. Még csak most ereszkedett lefelé a nap, és a vonat csak hajnalban indul.
Volt még egy utolsó cigarettája, azt elszívta, aztán tördelte a száraz füvet. Szopogatta a száraz fűszálakat, meg a fogát piszkálta velük. Valami émelygés is volt benne, nyomta a gyomrát a 13 krémes. Hanyat vetette magát, nézte maga fölött a lassan sötétedő eget. Minduntalan a lányok jutottak eszébe. Az, aki úgy sírt, mint Csabán a haldokló a kórházban. S még inkább a másik, az üres arcával, ahogyan azt mondja, most már menjen. Föltápászkodott, sokáig keresett valakit az üres pályaudvaron, végül a Málházónál talált egy embert. Biztos, hogy nem megy el hajnal előtt a fehérvári vonat? Hajnal előtt, mondta az ember. Jó, ha hajnalban elmegy. A katona elindult vissza a városba. A Sashegy mögött már lement a nap, az út már néptelen volt, a kapukat már becsukták. A katona ezt hallotta, a saját lépteit, meg a redőnyök zuhogását, ahogy ment visszafelé. Mire a körtérre ért, már csillag is volt az égen. A kilőtt kirakatok üresen feketén ásítottak. Sehol senki. De az egyik üregben, mintha morzsafélét látott volna a földön. Ebből sejtette, hogy ott árulhatnak a lányok. Lehajolt, megtapintotta a morzsákat, egyet a szájába vett, szétrágta, de semmi íze sem volt. Körbejárta a teret, aztán találomra nekivágott az első utcának, és bedörömbölt az első kapun. Sokáig dörömbölt, aztán rúgta is a bakancsával a kaput. Végre hallatszott bent, hogy elmozdítanak valami támasztó gerendát. A kapu egy araszra kinyílt, mögötte gyertyaláng libegett, s a fakó fényben több arc is látszott. Valami lányok vannak itt a téren, akik süteményt árulnak. Azokat keresem. A kapu becsukódott. Aztán rövid tanakodás után megint kinyílt. Itt nincsenek semmiféle süteményárus lányok, mondta ridegen egy férfi. A kapu dörrent, és még egyet döndült, ahogy neki támasztották a biztosító gerendát. A katona ment tovább, a másik kapuhoz, megrántotta a csöngőt, s oda túl hosszú csilingelés hallatszott, egész kis harangjáték. A gránát hüvelyekből, golyóhüvelyekből összeeszkábált csengő hangja. Itt is sokáig kellett csöngetni, míg előjöttek. Lányok, akik süteményt árulnak? Itt nem árulnak semmiféle lányok. A katona tovább ment. Volt kapu, ahonnét a fenébe küldték, és volt kapu, ahol hosszasan magyaráztak neki, és volt, ahol figyelmeztették, hogy ne kószáljon az utcán kijárási tilalomban, elviszi az önjárat. S végül egy kapunál egy kövér asszonyság azt mondta neki. Várjon csak, lelke! A csikárék Ilkája árul valamit, de hogy süteményt te, meg hogy a térene, azt nem tudom. Várjon, majd megkérdem. Betette a kaput. Nehézkesen eltotyogott. Totty, totty, hallotta a katona a kapun túlról a papucsok totyogását. És csosz, csosz, hallotta a papucsok csoszogását. Akkor ellépett a kaputól, és gyorsan betért egy mellékutcába. Nem tudta volna, mit mondjon a lányoknak, s attól is félt, hogy azért nem bírna nekik semmit sem mondani, mert elfogná a dadogás. Tulajdonképpen nem is akart mondani semmit. Csak még egyszer szeretett volna ott állni az asztal mellett, amelyikre ráborul a lány, az utolsó krémes mellé, és sír. És még inkább azt szerette volna, ha a másik, az üres arcú még egyszer ránéz, és ráteszi a kezét a karjára, és azt mondja neki, hogy most már menjen. És leginkább azt a kis taszítást szerette volna még egyszer érezni.
Egészen sötét volt már, és az ég csupa csillag. A katona végigment a mellékutcán, kiért a végére, s egyszerre száraz fűszagot érzett, és vízszagot. Csak át kellett menni egy úgytesten, s ott volt előtte a rét, tágas, sima rét. És messze a végében vastag, fekete csík, talán töltés. S a vízszag oldalvást jött hűsen, ott lehetett a Duna. A katona azt gondolta, hogy még rengeteg sok ideje van, mert a vonat csak hajnalban indul, és lehet, hogy egyáltalán nem is indul. És jobb is lenne, ha nem indulna. S addig, amíg indul, elmegy, megkeresi a Dunát, és kiül a partjára. 2 tábla is volt a rét szélén. 2 pózna táblával. A katona kíváncsi volt rá, mi lehet a táblán. Talán az van rajta, hogy magántulajdon. Vagy talán sínek voltak itt régen, és tilos volt az átjárás. És a sínek eltűntek, de a táblák megmaradtak. Gyufát lobbantott, mert még volt gyufája. 2 gyufát is el kellett égetnie, míg kiböngészte. Halálfej volt, és 2 csontszár keresztben, és alatta ez életveszély, aknás terület. A katona eldobta a körmére égett gyufát, eltaposta a földön. Nézett bele az üres, fekete mezőbe. Egyszerre olyan érzése lett, hogy a lány üres arcába néz. Legyintett rá, hogy életveszély. Csak azt az arcot szeretné még egyszer látni. Azt a kezet érezni, ahogy eltaszítja, egészen szeliden, hogy most már menjen. S ülni a Duna partján, egy nagy fekete vízpartján, amíg meg nem virrad. Rugott egyet a póznán, és nekiindult a Duna felé a mezőnek.